Érdekes jelenségnek lehetünk szemtanúi, tiszavirágzás a moholi Tiszaparton. Ada és Mohol közt Tiszán vagyunk, és tiszavirágba utazunk bele a sűrűjébe, a mélyébe. Tiszavirágról, amit tudni illik, egy napot él, vagy talán még annyit sem. A harcsák első számú közkedvelt eledele, ezen kívül még bármely, keszeg és kárászféle fajta hal nagyon finom ínyentségnek tartja őket. Nem tudom, mennyire látszik a videón, de nagyban látszódnak. Itt ment el egy gyorsan, de várjuk a következőket, mennyire látszódnak. Gyönyörűen mennek. Most érünk bele egy hatalmas rajba. Egy lovas Krisztián nevű motorcsónak tolja a ladikot. Ha összejön a dolog, akkor talán még fogunk is egyet. Puszta kézzel természetesen. És össze is jött. Így néz ki a tiszavirág. Megpróbálom megfordítani. Így. Ő lenne az a híres neves tiszavirág. Útjára engedjük. Így. És itt vagyunk a sűrűjében. A tiszavirágzásban. Tisza közepében. Gyönyörű jelenség. Távolban látható a moholi híd, a csónakunk pedig a vízisikló. Itt pedig az egylovas pónimotor Krisztián motor vezénylésében. Köszönjük a velünk tartott pár percet!